És akkor vele szemben Nenad Novakovic kezd. És valóban örülök, hogy itt most visszatértünk, vagy visszatértetek, Tamás, erre a kis elemzésben, ugye erre a gólra, amit én magam is szabályosnak véltem. No, de nézzük akkor a büntetőket. Nikolic berúgja. A videóton tehát az első büntetőjét értékesíti. Nagyon magabiztosan, bár érezte Novakovic, hogy merre kell mozdulni, de annyira jól meg volt lőve, annyira erős volt, hogy nem volt esélyesen. Szakály Péter érkezik a debreceniektől. És ő is berúgja. Amolyan panyánkásan, vagy pirlósan, vagy már nem is tudom, már annyian rúgtak így büntetőt. Minden esetre nagyon szép volt. Maradjunk annyiból, hogy amúgy szakályosan. Zseniális. Ez egy körsör. Jön a második videóton büntető. Nikola Mitrovic. Ő is berúgja. Ugyanazt az oldalt választja, mint Nikolic, csak nem félmagasan, hanem laposan. Nikola Mitrovic értékesített büntetőjével 2-1-re vezet a 11-es párbajban a Videóton FC. Érkezik a debrecenieknél Korhut Mihály. Ő is berúgja. Eddig mindenki berúgta a büntetőjét. 2-2. Ugye 5 büntetőt lőnek, ha azután is döntetlen, akkor felváltva egyesével rúgnak addig, amíg valaki nem hibázik. Jön a harmadik ítélet végrehajtó, Gyurcsó Ádám. Korhut Mihály találatával 2-2. 2-2 tehát az állás. Vajon melyik kapusnak lesz nagy napja? Ki az, aki meg tud fogni egy büntetőt? Gyurcsó is berúgja. 3-nál tart a videóton. És érkezik Sidibe, ő lesz a harmadik debreceni büntetőrúgó. Tehát Ibrahima Sidibe. Eddig mindenki nagyon magabiztos volt. A Debrecenbe visszatérő Sidibe. Ő is berúgja, de még hozzá milyen szépen, elegánsan föl a jobb pipába. Ez nagyon szép büntető volt egyébként. Nagyon ki volt az oda centizve. 3-3. Érkezik Alvaro Bracci, aki csereként állt be a videótonba. Ővé tehát a negyedik büntető. Bracci, és nagyon szépen! Olyan pimasz, elegáns 11-eseket látunk egymás után sorozatban, hogy még. Új, de szép volt. A debreceniek gólszerzője Bódi Ádám következik, aki a rendes játékidőben ugye megszerezte a vezetést. Lássuk, hogy most megremeg-e a lába, vagy sem. Ugye muszáj lépést tartani a videótonnal, úgyhogy be kéne, hogy lője elvileg. Ha nem, akkor előnybe kerül a Vidi. Bódi fölé rúgja! Fölé rúgta Bódi Ádám. Ez azt jelenti, hogy
hogyha most következő Marco Caneira berúgja a Videoton büntetőjét, akkor a szuperkupát ugyanúgy, mint ahogy tavaly, idén is a Videoton nyeri. Caneira tehát, aki múlik most minden. Ha kihagyja, akkor természetesen jön meg tovább minden. Ha berúgja, szuperkupa győztes a Videoton gárdája. Marco Caneira. És berúgja, és ezzel 2011 után 2012-ben is szuperkupa győztes a Videoton gárdája.